Telefon szól. Na most a teló, igen? Rádugtam, megy bele a jel, bekapcsoljuk. Beszorult. Az igen! Frekvencia változások, meg minden durva. Beszarok. Kurva nagy! Ez nagyon durva. Mindjárt csak állítok még rajta egy kicsit. Na, most szép. Zajom amúgy annyira. Ó, egy gyönyörűen szól most. Kurva. Két fasa van. Ja, szevasz. Így nem jó. Tanár úr, egy kérdésem. Például egy koncertre, oda tudják nekünk csinálni, hogy például van egy ilyen jel, és akkor a kettő között szólna a zene? Már korszonyom. Mert kéne vinni a kép. Ha valaki kéne tekerni, akkor szebb lenne, vagy? A szellővel. Elő, alig jön be valami. Semmi nem történt. Csavarok neki áramot. Jó van. Az igen? Az igen? Jó. Bazd meg. Ez már elégett itt ezek. Aha, hát, az elégett ez a kis dró. Voltramszál kéne, valami vasróból, vagy nem tudom miből kéne kitenni. Kurva nagy. Most adjon mélyebb, bazd meg. Ja. Mi? A faszomba.